2024-ben Gárdonyban, a Csernel István általános iskolában folytatódott immár 20. állomásán a dalszövegírás órák sorozat, ahol felső tagozatos tanulók kaptak betekintést a dalszerzés műhely titkaiba. A program ötletgazdája Orbán Tamás, Artisius díjas szövegíró és Csiszár Ferenc dalszerző zenei producer támogatta a gyerekeket a dalírásban. Az ifjú szerzők a 3 nap során megalkották első közös dalukat, amelyből hangfelvétel készült, és amihez videóklipet is forgattak, Sose volt fesztivál címmel. Hazudtál és otthagytál, barátként elárultál. A gödör mélyén senkim sincs, hiába vártam, hogy segíts. De szabad leszek, mint a szél. Nem számít, hogy mit tettél. Egy másik út visz most tovább, már nélküled egy új világ. Végtelen szabad álmok, téged valóra váltom, csak neki futok és szállom, hátárom ezt a nyár. Egy nagy levegő és végre, grafitit fújok az égre, fesse a nyaramat szépre, a Sose volt fesztivál. A Sose volt fesztivál. A Sose volt fesztivál. A Sose volt fesztivál. Te is ott lehetsz, ne félj. Mindig jár egy új esély. Ha kéred szívem megbocsát, s a múltat együtt lépjük át. Végtelen szabad álmok, téged valóra váltom, csak neki futok és szállom, hátárom ezt a nyár. Egy nagy levegő és végre, grafitit fújok az égre, fesse a nyaramat szépre, a Sose volt fesztivál. A Sose volt fesztivál.